Adjatok elő valamit. Apádnak megmutatni? Hát nem tudom, hol van valahol. Le fog esni a cipője. Mit csináltál ezzel? Mit csináltál vele? Ha? Másokat egy fényképező sikerül belőle kívánnom, mert valahogy elmondom. Én most nagyon szép vagy. Birtoklak. Szia, Pátá! Pátá! Hello, Pátá! Szia, Pátá! Hogy pózol a kamerát? Nem tudom ezt elővenni. Előveszem a kamerát, mindjárt abba hagyja, amit addig csinál. Gyere, vissza a irányoltál helyébe. Na, majd apádnak átfődik. Gyönyörűséget, jó? Nem tudom. Én azt hiszem, hova megyünk? Akkor 49 várjuk.